Üdvözlök minden érdeklődőt a geodézia iránt. Egy útépítési munkaterületen vagyunk, ahol most építés ellenőrzése feladat. Itt lehet látni, hogy megépült egy csomó minden, és az a kérdés, arra keresik a választ a beruházók, hogy a jelenlegi építési szakasz az mennyire a tervek szerint valósult meg, és most ezt a munkaterületet geodéziai módszerekkel fogjuk felmérni, és a mérésből fogjuk kimutatni azt, hogy mennyire a tervek szerint valósult meg. Ezért fontos az építés ellenőrzés közben végzett geodéziai munkák, felmérések és térképkészítések, mert így pontosan nyomon követhetőek a beruházás pillanatnyi állapota, és mind a tervezők, mind pedig a helyszíni mérnökök ebből olyan következtetéseket tudnak levonni, ami a projekt sikerének az egyik záloga. Úgyhogy hajrá geodézia, hajrá építés ellenőrzés!